Hetente körülbelül 3-4 konzultációt tartok kisvállalkozóknak, és az első dolog általában az, amit kérek tőlük, hogy osszák meg velem a képernyőjüket, hogy lássam például a meta-analitikáikat, vagy azt a kampányt, amiről beszélni szeretnének, vagy azt a hirdetési kreatívot, és ilyenkor általában kínos csend következik, mert amikor megosztják velem a képernyőjüket, akkor azt látom, hogy meg van nyitva egyszerre 99 Chrome fül, az íróasztalon ikon hátán, és akkor elkezdi keresgélni a fájt. Várj, tudom, hogy itt van valahol, mondják, és vadul görgetnek, és össze-vissza kattingatnak, és mappákat nyitogatnak, és eltelik 3, 4, 5 perc. A 30 perces konzultációból nagyon gyakran 5 perc is eltelik azzal, hogy valaki a saját gépén keres egy fájt, amiről beszélni akar velem. És persze közben ketyeg az óra. Percenként 1300 forint a konzultációs díjam, tehát miközben ő keresgél, én ülök, várok, és ő fizet. Van, aki 6500 forintot fizet azért, hogy megtalálja a fájt, amiről beszélni akar, és ez hetente többször is előfordul. Pedig ez az egész nagyon egyszerűen elkerülhető lenne 3 egyszerű rendszerrel, amit én is használok, és amiről a mai epizódban neked is beszélni fogok. Mert itt nem csak arról van szó, hogy időt veszítünk el azzal, amikor keresgélünk egy fájt, mert arról is szó van, hogy egyrészt ez pénzbe is kerülhet, lehet, hogy idegeskedsz valami miatt, mert nem találsz valamit, lehet, hogy arcot vesztesz egy ügyfél előtt, szóval ha már neked is eleged van abból, hogy percek mennek el arra, hogy fájlokat keresgéljek, akkor maradj most velem, mert ma megmutatom, hogy én hogyan rendezem el a digitális dolgaimat. Ha még nem ismernél, dr. Bús Enikő vagyok, a tartalomkészítés doktora, szövegíró, szövegírás és marketing oktató. Évekig egyéni vállalkozóként dolgoztam, de egy ponton túl már én sem tudtam több ügyfelet vállalni. Mégis szerettem volna segíteni azoknak, akik küzdenek a marketing kihívásaival, ezért megalapítottam a Szövegelőklubot, ahol közösen tanulunk és fejlődünk. Ebben a podcastban olyan kisvállalkozóknak adok szövegírás és marketing tippeket, akik gyors és hatékony eredményeket szeretnének elérni. Az a célom, hogy megmutassam neked is, hogyan gondolkodhatsz rendszerben, és hogyan alakíthatsz ki fenntartható, algoritmusbiztos marketinget, amely hosszú távon támogatja a vállalkozásodat. Ha ez érdekel, kövess be, most pedig kezdődhet a mai epizód. Középiskolás koromban informatika szakra jártam, és egyébként informatikából is érettségiztem. Én pont az a korosztály vagyok, az a millennial korosztály, aki még ért a számítógéphez. Mert hogy sem a nálam 20 évvel idősebb korosztály, sem a nálam 20 évvel fiatalabb korosztály nem ért ma már úgy a számítógéphez, a rendszerekhez, mint ahogy a mi korosztályunk. A mi korosztályunk volt az, aminél ez az egész egy boomszerűen felrobbant, amikor elkezdtünk róla tanulni, mi még operációs rendszerekről tanultunk, hierarchiákról tanultunk, rendszerezésről tanultunk, csupa olyan skillt sajátítottunk el azáltal, hogy együtt nőttünk fel a számítógépekkel és az internettel, ami nincs meg sem az előttünk levő korosztálynál, sem az utánunk jövő korosztálynál. És egyébként a férjemmel szoktunk erről nagyon gyakran beszélgetni, aki programozó fejlesztő, hogy valóban egyszerűen nem lehet tudni, hogy ha ez a mi korosztályunk kiöregszik, akkor ki fog egy számítógépet újra telepíteni. Ki lesz az, aki le tud programozni bármilyen fájlt, mert hogy az utánunk érkező korosztály, ők már nem képesek ezekre a skillekre, ők készen kapják az operációs rendszereket, készen kapják az okostelefont, és már nem értenek hozzá. Na de visszatérve arra, hogy miért szeretnék ma erről a digitális rendezésről beszélni neked, azt gondolom, hogy ez a skill, amit én és a korosztályom elsajátítottunk, akik így belementek jobban az informatikába, ez egy, mondhatni, hiányzik ma, főleg a kisvállalkozói területen, ahol nem mindenkinek van informatikai előképzettsége. Mert ugye ehhez valóban kell egy rendszerezési képesség, egy rendszer szemléletű gondolkodás, az, hogy hierarchiákat, struktúrákat alakítsunk ki. A konzultációimon azt látom, hogy az ügyfeleim minimum 3/4 nem tudja jól rendszerezni a fájljait, a mappáit, a naptárát, és elképesztően káoszosak lesznek. Nem tudnék kiemelni egyetlen olyan iparágat, ahol rosszabb a helyzet. Tehát szerintem ez valamilyen szinten iparág független, de egyértelmű, hogy akik valamilyen informatikai téren dolgoznak, ott azért sokkal jobb a helyzet, ott nem szokott ilyen előfordulni, viszont mindenki más, aki nem IT területen van, ott ez nagyon-nagyon gyakori. És simán el tudom azt képzelni, hogy ők ugyanezt a fájlkeresgélést, ezt eljátszák akár egy kliens előtt, amikor van, amit meg kell neki keresni, meg kell neki mutatni, ami egyébként egy presztízsveszteség. És ráadásul elképesztően stresszes az, hogy minden káoszos a laptopunkon.
Ez egy őrült nagy mentális teher. Tehát nem elég, hogy kiesik az időnk, hogy mondjuk egy konzultáción ezért plusz pénzt fizetünk, vagy hát kidobjuk a pénzt az ablakon, de egy elképesztő mentális terhet is jelent az, hogy nem találunk meg valamit. Ez ugyanaz, mint a fizikai tér, ami körülvesz bennünket. Kuplerájban nem lehet hatékonyan dolgozni. Nem találod meg, amit keresel, azzal telnek el hosszú percek, hogy megtaláld azt az eszközt, amit épp keresed, de ha csak a vizuális zajról beszélünk, az is elképesztő mentális terhet rakhat ránk. Tehát csak azért, mert az íróasztalunkon rend van, az nem jelenti azt, hogy valaki rendezett ember. A digitális térben is rendet kell rakni magunk körül, és egyébként a kognitív térben is, tehát a mentális feladatok között is, de a mai témánk ez a digitális tér lesz. És ezért szeretném ma neked megmutatni ezt a 3 rendszert, amit én használok. Az első a mappa rendszer lesz. Hogyan rendszerezem a mappáimat a számítógépemen, illetve a Google Drive-on. A második az a file struktúra, egészen konkrétan, hogy egy kampánymappát hogyan strukturálok, mi kerül a kampány fájljába, milyen lapok vannak rajta, és végezetül a naptárrendszeremről szeretnék neked egy picit mesélni. Bízom benne, hogy kapni fogsz hasznos ötleteket, lesz olyan, amit te is kipróbálsz, úgyhogy most lássuk az elsőt, a mapparendszereket, azaz, hogy hogyan rendszerezd magukat, a mappákat. Mert hogy a mappát a legtöbb kisvállalkozó általában mit csinál? Gyors nyitunk egy új mappát valahol. Valahova rakjuk, és minden ott van, és akkor majd meg lesz valahogy. De pont itt kezdődik a káosz. Az első lépés mindig az kell, hogy legyen, hogy kitaláljuk a logikát, hogy mégis hogy fogjuk elrendezni az adatokat. Mi lehet egy logika? Például projekt alapú logika, hogy az egyes projekteknek vannak saját mappáik. Lehet ugyanígy ügyfél alapú, ez a logika. Lehet időrendi alapú, 2025, első negyedév, 2025, második negyedév. Én például ezt nagyon szeretem, ezt a logikát a kampányaimnál használni, de lehet funkció alapú is ez a logika. Tehát lehet, hogy azt mondod, hogy az egyik mappában a grafikák vannak, a másikban a szövegek, a harmadikban a videók. És egyébként ezt a 3 logikát vegyíteni is lehet, és mindjárt látni fogod, hogy mire gondolok. Ugye a mi cégünknek 2 fő divíziója van. Az egyik a webfejlesztés, a másik pedig a szövegelő klub, ugye a marketing oktatás. Webfejlesztés részen egyértelműen ügyfél alapú mapparendszert használunk, csak hogy nem ez volt az első dolog, hogy egyből létrehoztunk minden ügyfélnek egy mappát, hiszen évente 50-nél több ügyfelünk van, és az már 50 mappa. Az egy dolog, hogy betűrendben rendezzük őket, de mi van, ha átgördülünk a következő évre? Ez a cég már nagyon régóta üzemel. Több 100 ügyfelünk volt. Éppen ezért a legelső dolog az volt, hogy létrehoztuk évek szerint a mappákat. 2020-as, 22-es, 23-as, 24-es, 25-ös évek szerint megvannak a mappák. És minden ügyfelet abba a mappába teszünk, amelyik évben ő rajta dolgoztunk, amikor őt lezártuk igazából, mert van, hogy átcsúszik, és mindig a lezárás évéhez kerül ez az ügyfélmappa. És így könnyebb őket megkeresni. Az ügyfelek mappáin belül funkció alapú mappáink vannak, hiszen a webfejlesztésnek azért elég sok része van, vannak a szöveges drótvázak, vannak a grafikák, a logók, stb. Tehát ott már azon belül funkció alapú mappáink vannak. Viszont a szövegelő klubnak az anyagai egy picit mások, és itt is többféle struktúráról lehet beszélni, de alapvetően hogy néz ki nálam. Például a kampányoknak és az Instagram, Facebook posztjaimnak időrendi mappáim vannak, és itt nem években gondolkodom, mert hát akkor brutál sok poszt, meg brutál sok anyag kerülne egy évbe, hanem minden egyes negyedévnek készítek egy külön mappát. 2025 Q1, 2025 Q2, Q3, Q4, és akkor így tovább, minden negyedében egy új mappát hozok létre, és én például az összes social media kreatívomat és videómat leszoktam menteni a számítógépre. És beleszoktam tenni abba a mappába, amikor én azt a posztot közzé teszem. Ez azért van, mert mi van, ha később újra akarom használni? Mi van, ha később hirdetést szeretnék belőle csinálni? Akkor nem kell visszakeresni Canvába, vagy CapCut-ba, vagy nem tudom, hogy hol, ott van készen a fájl, és azt egyszerűen fel tudom tölteni utána a hirdetéskezelőbe, és fel tudom újra használni. A kampánymappák egy picit eltérnek ettől. A kampánymappáim nem a számítógépen vannak, hanem a Google Drive-on, mert hogy itt megosztott fájlok is vannak. A szövegelő klubnak évente 3-4 nagy kampánya szokott lenni, amikor a szövegelő klubot reklámozom, és ezekhez általában kapcsolódni szokott mondjuk egy webinár, egy kihívás, egy bootcamp, tehát valamiféle alappal indítunk, és ezért ennek is megvannak a maga anyagai, majd ezt követően magának a sales résznek, az értékesítésnek is megvannak az anyagai.
Tehát amikor van egy kampánymappám, ugye azt mondom, hogy 2025 Q3-as kampány, amit ugye ősszel csináltam, akkor ebben van egyrészt egy mappa a videóknak, amikkel mondjuk a webinárt népszerűsítem, vagy amik maguk a sales tartalmazzák. Tehát kell egy mappa külön az ingyenes anyag reklámozására szóló kreatívoknak, kell egy másik mappa, amiben már az értékesítő hirdetési kreatívok vannak. Ezen kívül nálam általában szöveges dokumentumok szoktak szerepelni, kivéve, ha nagyon-nagyon spéci a kampány, és nagyon sok e-mailt küldök, mert akkor van egy táblázat, amiben a levéltervezet fut, hogy melyik nap, milyen témával, milyen céllal küldök levelet, és kinek. Azért tartom fontosnak, hogy legyen egy külön táblázat arról, hogy mikor milyen levelet küldök ki, hogy ezzel is átláthatóbb legyen a kampányom, és pontosan számon tudom tartani, hogy mi az, amit már megírtam, mi az, ami még nem ment ki, és amikor megírok egy levelet, akkor azt a sort zöldre állítom, zöld hátterűre. Amikor még csak előkészítés alatt van, akkor mondjuk narancsárga a levél, mert még csak vázlat. És amikor már kiküldtem a levelet, átállítom azt a sort szürke hátterűre, mert tudom, hogy azzal már nem kell innentől kezdve foglalkoznom. Ugye vannak olyan levelek, amit több verzióban küldök ki, attól függően, hogy ki kapja meg. Olyan kapja meg, aki föl is iratkozott mondjuk a webinárra, vagy olyan kapja meg, aki a teljes listámon rajta van, de nem iratkozott fel a webinárra. És ilyenkor változtatok egy picit a levélen, és ezeket is szoktam magamnak jelölni. És így a kampányom alatt végig tudom, hogy nagyjából hol tartok, mikor mit kell megírni, mivel kell foglalkozni. De ez csak egy lista gyakorlatilag a levelekről. Ezen kívül van egy nagyon részletes kampánydokumentumom, és ez lenne a második elem, amiről ma szeretnék veled beszélni, mert ez szokott lenni a másik nagy probléma, hogy egy kampány alatt azt se tudja a vállalkozó, hogy mi van. Nem elég, hogy nem tudja, hogy milyen doksikra van szüksége, vagy milyen szövegekre van szüksége, de össze-vissza rakja őket különböző helyekre, és megőrül attól, hogy keresnie kell az egyes dokumentumokat. Éppen ezért használom a Google Drive-ot, mert a Google dokumentumokban már van arra lehetőség, hogy egy fájlon belül úgynevezett különböző dokumentumlapok legyenek, ami gyakorlatilag olyan, mintha külön doksik lennének összefűzve egy nagy doksivá. Ezt bal oldalon a dokumentumlapoknál lehet létrehozni, és nekem egy-egy kampánynál legalább 10, de inkább 15 különböző dokumentumlapon van. Nem egy baromi hosszú 60 oldalas dokumentumon van, mert abban picit nehéz keresni, még akkor is, ha tartalomjegyzékezzük, hanem külön dokumentumlapok. Az első dokumentumlap egy kampánynál az mindig a timing, az időzítés. Mikor akarom a feliratkozó gyűjtést, hány héten keresztül, és pontosan milyen dátumok között szeretnék feliratkozókat gyűjteni, mondjuk az adott webinárra, ha már most webinár példát használunk, akkor maradjunk ennél. Mert hogy a webinár előtt pár hétig ugye gyűjtjük a feliratkozókat. Mikor van ez a feliratkozó gyűjtő időszak? Utána mikor van a webinár? Mikor indul a sales időszak? Ha van early bird sales, akkor az mikor van? Mikor zárul a kampány? Van-e utána downsell, és az meddig tart? Tehát teljesen leírom az ütemezést, hogy én mikor mit szeretnék csinálni. Mikor mi lesz az ajánlatom? Mi lesz az ajánlatom az early birdnél? Mi lesz az ajánlatom a downsellnél? Ez szerepel a kihívás timing oldalon. Ezután a második dokumentumlap az általában a webinárnak a feliratkoztató oldalának a szövege, egy szöveges drótváz, egy opt-in oldal drótváz, amit egyébként több sablon is található a Szövegelő Klubban ehhez, amit át tudsz alakítani saját magadra, például a Csali Építő Bootcampen is adtam egy opt-in oldal sablont. És itt van a szöveg, ami kerül a weboldalra, mert a weboldalt azt nem én építem föl, de még ha én is építeném, akkor is Google dokumentumban írnám meg először, mert sokkal jobb így letisztultan látni azt, hogy hova mit akarok írni, hova mennyi szöveg hiányzik még, és ráadásul ott van az is, hogy a Google dokumentum automatikusan ment. Ezzel szemben jártam már úgy, hogy az Elementor éppen lefagyott, vagy a WordPress éppen lefagyott, és oda lett az a munka, amit éppen az utolsó fél órában írtam. Ezt nem szeretném még egyszer megkockáztatni. Tehát én azt javaslom, hogy a weboldal szöveget is először mindig egy Google dokumentumban írjuk meg, és utána másoljuk csak be a weboldalra. A harmadik dokumentumlap a kampánydoksis fájlomban azok a nurturing e-mailek. Mik azok a nurturing e-mailek? Ezt azok kapják, akik feliratkoztak mondjuk a webinárra, és szeretnénk velük tartani a kapcsolatot a webinárig, hogy ne feledkezzenek el róla, hogy ők amúgy feliratkoztak valamire. Ezek nem sima emlékeztető levelek. Nem az van benne, hogy ne feledd, 2 hét múlva a webinár, hanem olyan témákról sztorizgatok, ehhez ugye a StoryMail mini kurzusomat szoktam alapul venni, és az abban található szövegformulát. Tehát ezekben a nurturing levelekben
olyan témákról sztorizgatok, ami kapcsolódik az adott webinár témájához. És akkor ez egy jó pár levél szokott lenni, amit nem mindenki kap meg, tehát ezek nem automatizálva vannak, ezeket élőben szoktam általában kiküldeni, attól függően, hogy mennyi idő van hátra a webinárig, de egy néhányat írni kell. Vannak maguk azok a levelek, amit mondjuk a webinár alatt kap, vagy hogyha ez egy többnapos kihívás lenne, és nem webinár, akkor azok a levelek, amiket a kihívás alatt kap meg. Ezt már csak azok kapják meg, akik a kihívásban vagy webinárban részt vettek. Ez lehet egy darab levél, több darab levél, ugye ide tartozik az, amikor a webinár előtt küldjük az emlékeztető levelet, hogy már is kezdünk, még néhány perc, stb. Az 5. dokumentumlapon a webinár vagy a kihívás tematikája szerepel, hogy emlékezzek rá, hogy ez mindig kéznél legyen, hogy pontosan mikor, miről szeretnék majd a kihívás vagy a webinár alatt beszélni. Ez azért fontos, hogy ezt már itt felvázoljuk, egyrészt, mert ugye ez az opt-in oldalra is fel fog kerülni, hiszen ott is kiírjuk, hogy miről lesz szó a webináron, vagy miről lesz szó a kihívásban. Másrészt ezeket fogom tudni felhasználni például a nurturing leveleknél, ezeket fogom tudni felhasználni például a hirdetésekben. És akkor, ha már hirdetés, a következő dokumentumlap, a 6. az maga a reklámnak a szövege, a hirdetésnek a szövege az, amit elmondok a hirdetéses videóban, vagy az, amit a captionbe írok, ami a hirdetés elsődleges szövege lesz, és van egy külön lapom a hirdetéseknél a főcímnek, ami gyakorlatilag ugye a gomb mellett jelenik meg. Általában össze szoktam gyűjteni kb. 20 darab főcímet, és akkor kiválogatom a legjobbakat, legjobb 5-öt, mert ugye egy hirdetéshez 5-öt lehet beállítani. Kiválasztom a legjobb 5-öt innen, és ezekkel elindítom a hirdetést, de hogyha látom, hogy oké, ez egy picit döcög, akkor még mindig vissza tudok nyúlni a doksihoz, és mindig tudok választani másik főcímet. Nagyon sokszor beszoktam állítani egy ManyChat automatát a feliratkozáshoz, mert hogy megpróbálok mindig organikusan is gyűjteni feliratkozókat egy kampánynál, a webinárra vagy a kihívásra, és ezért egy külön dokumentumlapról ki szoktam írni a ManyChat-es válaszokat. Tehát azt a néhány mondatot, amit el szoktam küldeni az érdeklődőnek ManyChat-en, van, hogy ezek különböznek, attól függően, hogy ha már fel van iratkozva hozzám, akkor nem kérem el újra az e-mail címet. Ugye a ManyChat is egy önálló CRM, és például nálam is be van állítva, hogy akik már valaha megadták nekem ManyChat-en keresztül az e-mail címüket, azoktól nem kéri el újra a rendszer, mert felismeri az Instagram fiókját. Ha ilyen haladó ManyChat beállításokra vagy kíváncsi, akkor érdemes csatlakozni a Szövegelő Klubhoz. Alap ManyChat leckéink már vannak, a haladó leckék pedig idén fognak érkezni. Eddig beszéltem azokról a dokumentumokról, amik előkészítik az értékesítést, és most áttérek azokra a dokumentumlapokra, amik már az értékesítésről szólnak. Ide tartoznak a klubnak a hirdetési szövegei. Nem a webinári, nem a kihívásé, magáé a klubé, csatlakozz a klubhoz. Ugye ezt mások fogják látni, ezt már nem mutogatjuk hideg célközönségnek, ezzel szemben a webinárt vagy a kihívást hideg célközönségnek is mutatjuk. Ide tartoznak a sales, az értékesítés jellegű Instagram történetek például, amikor 3, 4, 5, akár még több diából, szlájdból áll egy sztori, egy ilyen sztori szekvenciát rakunk ki, ezeknek a szövegeit is itt szoktam először megírni, és innen szoktam bemásolni Instagramon a fotóra, és így szoktam kiposztolni. Van egy külön dokumentumlapom, amiben összeszoktam gyűjteni eredményeket és visszajelzéseket aktív klubtagoktól, de olyan eredményeket, amik relevánsak az adott kampányban. Tehát, hogyha a webinárnak az a témája, hogy funnelt építsünk, akkor funneles eredményekről gyűjtök össze eredményeket. Ha az a téma, hogy e-mail marketing, akkor e-mail marketinges eredményeket gyűjtök össze. Tehát nem random akármilyen visszajelzéseket, hogy jaj, nagyon szeretem a Szövegelő Klubot, minden szuper, nagyon sok ilyen van, millió meg egy, de azt gondolom, hogy sokkal hasznosabb ennél, hogyha a kampánynál releváns visszajelzéseket gyűjtök össze, nem csak random visszajelzéseket. És ezeket is itt szoktam eltárolni egy külön dokumentumlapon, mert lehet, hogy ebből karusszelt fogok csinálni, lehet, hogy ebből sztorit fogok csinálni, lehet, hogy ebből hírlevelet fogok csinálni, bármire föl lehet használni ezeket, ha megadják hozzá nyilván a hozzájárulásukat, és én ezt leszoktam velük egyeztetni, hogy névvel vagy név nélkül, fényképpel vagy fénykép nélkül, hogy használhatom fel. És akkor végül ide szoktak még kerülni az értékesítő hírlevelek, amivel a klubot szoktam népszerűsíteni, ezeket is itt írom meg egyetlen dokumentumlapon, és így van egy bazi nagy fájlom, amit elnevezek arról az időszakról, amikor a kampány van, tehát Szövegelő Klub 2025 Q3 kampány doksi, és minden ebben van benne, és ha én keresek valamit, pontosan tudni fogom, hogyha bemegyek a Google Drive-ba, ott kikeresem a projektmappámat, ami a Szövegelő Klub. Ez a projekt neve. Ezen belül
Kikeresem a 2025 Q3 kampány mappát. Ebbe benne lesznek a kreatívok, a videók, az a táblázat az e-mailekkel, és ez a doksi. És amikor innen kell valamit előkeresnem, akkor bal oldalon gyönyörűen fel van sorolva, hogy timing, opt-in oldal, nurturing levelek, videók, reklámok, webinár reklám, ManyChat válasz, Instagram sztorik, klubhirdetések, visszajelzések és eredmények, és sales levelek, és nagyon szépen egy helyen van minden. Pillanatok alatt megtalálom azt, amit keresek. És akkor egyetlen dolog van még hátra, a harmadik rendszerem, ami nélkül nem tudnék rendszerezetten élni, ez pedig a Google naptáram. Van fizikai naptáram is, oda is beszoktam írni dolgokat, de a legtöbb dolog, ezek a hétköznapi események, meetingek mind a Google naptáramban élnek. Egyrészt azért, mert így a cégünkön belül más is látja, hogy mikor vagyok szabad, és mikor vagyok elfoglalt. Így, hogyha bármiféle webfejlesztéssel, webes szövegírással kapcsolatos megbeszélés van, akkor nem kell külön egyeztetni velem, hogy mikor érek rá, hanem látják a naptáramat. Másrészt a konzultációkra szabadon be tudnak foglalni. Megadok a konzultációhoz bizonyos idősávokat, amihez van egy kalendlim, és azokra az idősávokra szabadon be tudnak foglalni az emberek. Tehát a Google naptáramból élek. Én innen tudom, hogy mikor, hova kell mennem, mikor van időm bármire is. Minden színkódolok. Tehát ami nem az én eseményem, mert én is látom a férjem naptárát is, meg mások naptárát is, és ami nem az én eseményem, az zöld színnel jelölöm. És akkor tudom jó, hogy az nem számít, az nem az én dolgom, de ugye más naptárát ki is tudom kapcsolni bármikor, ez egy pipa egyébként. A saját dolgaimat minimum 2 színnel szoktam jelölni. Ami szövegelő klubos projekt, például meg kell írnom a Summa Szerdát, ami az exkluzív heti hírlevelük. Ez általában egy 3 óra hosszás dolog szokott lenni, mert nagyon sokat dolgozok a Summa Szerdával, ez mindig szerdán szokott kimenni nekik, ezért Summa Szerda. Ebben összegezzük egyrészt, hogy mi történik a klubban, másrészt mindig adok valamiféle plusz infót, mint egy mini lecke. Szóval ezzel sokat dolgozok, ez fixen ki van húzva minden héten a naptáramban, ezt beállítottam ismétlődő eseményként, és kész, nekem ott senki ne foglaljon semmit, nekem Summa Szerdát kell írni. Ide írom be a heti élő kérdezfelelekeket, amik szintén a klubban vannak, minden kedden 9-től, ez is ismétlődő eseményként bent van a naptáramban sárgával. Aztán majd jönnek az esetiek, amikor például szövegelőklubos workshop van, vagy szövegelőklubos mastermind, vagy élő kérdezfelelek, ezeket is mind sárgával írom be. De ugyanígy sárgával ismétlődő eseményként írom be azt, amikor fel kell venni a podcastomat, és azt is, amikor közzé kell tennem a podcastot, mert ugye nem elég, hogy fölveszem, azt közzé is kell, hogy tegyem. Tehát a szövegelő klubos anyagaim mindig sárgával vannak írva. Azt már rég eldöntöttem, hogy én hétfőn abszolút nem vállalok meetinget senkivel az égvilágon. Hétfőnként intézem el a dolgaimat. Hétfőnként megyek bankba, megyek orvoshoz, vagy pedikűröshöz, vagy fodrászhoz, vagy masszörhöz, vagy tök mindegy. A hétfő az én napom. Muszáj volt kihúznom egy munkanapot, amikor minden nyitva van, minden funkcionál, és el tudom intézni a dolgaimat. Úgyhogy nekem a hétfő az meetingmentes nap. Ezen kívül a másik dolog, amire így az évek során rájöttem, hogy én ebéd után már nem bírok meetingelni. Addigra elfáradok, tele van a hasam, én már nem tudok úgy koncentrálni, és ezért úgy döntöttem, hogy én délutánonként nem meetingelek, viszont délutánonként deep work blokkokat húzok ki magamnak, mert magamnak is ki kell húznom, hogy mit fogok csinálni, és beírom a naptárba, hogy ma nem tudom melyik weboldal szövegén dolgozom, ma a klub egyik új tananyagán dolgozom, és ilyenkor 3 órás blokkokat, 2-3 órás blokkokat szoktam kihúzni, nem aprózom, nem fél órákat húzok ki, egész blokkokat húzok ki. Ezeket már rózsaszínnel szoktam jelölni, és még ezen kívül lilával szoktam jelölni azt például, amikor jogára megyek, vagy edzeni megyek, vagy kozmetikushoz, masszörhöz megyek. A rózsaszín, azt tudom, hogy ez az én dolgom, és hogyha van valamilyen céges, egyéb webfejlesztéses feladat, azt narancssárgával szoktam még betenni, például ugye meg kell írnom egy weboldalszöveget, vagy csinálnom kell egy kulcsszókutatást, vagy írnom kell egy hírlevél sorozatot, akkor ezek narancssárgával vannak benne a naptárban, és akkor gyönyörűen látom színek alapján egyébként, hogy mikor, mivel kell foglalkoznom, és én kihúzom magamnak a naptáramban a jogát, én kihúzom az edzésemet, én kihúzom azt, amikor főzni akarok, én kihúzom azt, amikor vásárolni akarok. Nem azért, hogy tele legyen a naptár és atomzsúfolt legyen, mert így is hagyok white space. Tehát nagyon fontos, hogy tudsz szellőzni a naptáram. Ha megcsúszok valahol valamivel, nem dől össze a világ.
Például a Calendly-be én beállítottam, hogy nem foglalhatnak egymásra közvetlenül az emberek. Minimum fél órának el kell telnie 2 meeting között, mert mi van, ha megcsúszunk? Mi van, ha fontos gondolatban vagyunk benne, és bármi, és akkor nem fogom otthagyni az előző embert. A másik, amit beállítottam egyébként a Calendly-ben, hogy egy nap maximum 2 meetingem érkezhet onnan, arról a felületről. Ezt egyrészt azért is, mert én azt érzem magamon, hogy ezért napi 2 emberrel mély munkát végezni, elmerülni, gondolkodni, koncentrálni nekem bőven elég, úgyhogy nekem utána a nap második felében kreatív munkát kell végeznem. Tehát azért tegyük hozzá, hogy én nem úgy működök, mint egy coach tanácsadó mondjuk, aki abból él, hogy egész nap tanácsadást végez. Nekem mellette van még kreatív munkám is, tehát én ezért is döntöttem a napi 2 meeting mellett. Nekem az bőven elég. Tehát a naptáram, mint mondtam, tud szellőzni, még annak ellenére is, hogy mindent beírok magamnak. Azért is írom be magamnak, hogy lássam, hogy én ma el akarok menni edzeni. Nekem ez ma egy fókusz prioritás. Ez azt jelenti, hogy ha én délután nem készülök el az adott munkafolyamattal, én ugyanúgy lerakom a tollat, és elmegyek edzeni. Mert az kell a testemnek, a lelkemnek, föl kell, hogy álljak, mozognom kell, ki kell szellőztetni a fejem. Ez nem egy opció. És ez nekem nagyon nagy segítség, hogy be van írva a naptáramba, mert tudom, hogy fel kell állnom, és el kell indulnom, mert be van írva a naptárba. De ehhez nyilván tartanom kell magamat a saját szabályaimhoz. De szerencsére most már így jó pár év home office-ozás után, én valamikor 2019-ben kezdtem el itthonról dolgozni, azért ez így gyönyörűen kialakult, hogy milyen szabályokat kell magamnak meghúzni ahhoz, hogy tartsam magam a naptáromhoz. Viszont a naptáram nagyon átlátható, nincs benne káosz, és mindig napra kész. Konkrétan tényleg ebből élek. Úgyhogy bízom benne, hogy a mai epizódban sok tippet kaptál. Sok olyan rendszerezési ötletet, amit te is ki tudsz próbálni, lehet, hogy olyat is kaptál már, amit már most is használsz, és próbálj meg arra törekedni, hogy amikor a fájljaidat, mappáidat, dokumentumokat elrendezed, akkor próbálj meg egy olyan struktúrát kitalálni magadnak, hogy a 10 másodperces szabályt mindig be tud tartani. 10 másodperc alatt a semmiből elő kell tudnod keríteni azt a fájlt. Ha több mint 10 másodpercbe telik, akkor nem jó a struktúrád. Ez egy nagyon egyszerű kis szabály, de ez informatikában elég jól szokott működni. Mérd le te is, hogy most mennyi idő alatt találnád meg a legutóbbi kampányod hirdetési kreatívját. Mérd le. Ha több mint 10 másodperc, akkor valami nem stimmel. Végül egy záró gondolat. Én azt gondolom, hogy a digitális rendrakás ez nem valamilyen OCD-s probléma. Tehát nem arról van szó, hogy zavarja az agyam. És nem is azon múlik, hogy kinek mennyi ideje van. A digitális rend az alapja annak, hogy hatékonyan tudj dolgozni vállalkozóként. És ha vállalkozó vagy, akkor tudod jól, hogy a hatékonyság az pénz. Tehát minél hatékonyabb vagy, annál több pénzt tudsz keresni. Szóval ne halogasd most ezt a digitális rendrakást, kezd el ma, alakíts ki egy saját rendszert, és próbáld meg tartani magad hozzá. Ha tetszett ez az epizód, kövess be a csatornám, és írd meg kommentben, hogy mi az, amit már te is használsz az itt elhangzottak közül, vagy van-e olyan technikád a digitális rendrakásra, amiről nem beszéltem, de szerinted másnak is hasznos lehet. Kíváncsian várom a véleményed. Köszönöm, hogy meghallgattad a mai epizódot, találkozunk legközelebb is, addig pedig jó szövegedést kívánok!